Sziasztok gyerekek! Tegnap ilyen halálközeli élményeket bemutató filmet néztünk a neten, és ma, hogy sétáltam a boltból hazafelé, eszembe jutott az egyik gondolat. Egy fiatal srác mesélte el az élményét, hogy gyakorlatilag abban a tudatállapotban látta a világot, látta azt a rengeteg szemetet, koszt, mocskot, és nem a szokott szemléletével nézte, hanem valahogy úgy érezte, hogy minden egyes darab szemét a helyén van. És ugye belegondoltam, hogy mennyire külön választjuk a világot kozmoszra és káoszra, rendre és rendetlenségre, ápolt házakat, szép kerteket szeretünk, az eldobott sittet és a szemetet, azt ugye ez bántja a szemünket, és küzdünk ellene, vagy haragszunk rá, aki azt oda eldobálta, mert lusta volt, önző, és a nyaralója mellett 500 méterre az erdőbe leborította a halmot. És ez a srác megélte abban a tudatállapotban azt a nyugalmat, azt az ítélkezésmentességet, hogy minden úgy jó, ahogy van. A legutolsó szemét is a helyén van, minden, ami történik, annak a Jóisten az ősforrása, erről ugye elfeledkezünk, és azt hiszük, hogy a jó az van az Isten, a rossz és a gonoszság az meg a sátán, és ugye küzdünk a sátán ellen, vagy menekülünk tőle, és próbálunk az Isten képünk szerinti Isten ruhája mögé bújni, pedig minden úgy jó, ahogy van, és ha az ember ezt a gondolatot el tudja fogadni, hogy Isten felhozza napját jóra, rosszra egyaránt, és esőjével enyhet ad igaznak és hamisnak, és bizony még a legutolsó szemét kupat is, vagy most mondok egy példát, a Japánt nyomorba taszító, vagy nehézségeket okozó földrengés, ami több tízezer ember halálát okozta, az is a Jóisten tudtával és akaratával történik, és minden a helyén van ebben a világban, és minden, ami velünk történik, arról tud a Jóisten, és a hajunk szálát is számon tartja, és verét nem esett le a fáról az ő tudta nélkül. Gyakorlatilag ez a fiatal fiú az evangélium igazságát, Jézus tanításának az igazságát tapasztalta meg abban a tudatállapotban. De érdekes az is, hogy milyen testen kívül, miért változik az ember testen kívüli gondolkodása, volt még sok minden másról szó. Ez volt a lényeg, és ezt akartam kivesézni, ezt a gondolatot akartam a leginkább körüljárni, mert ha ezt a gondolatot úgy magunkba tudjuk ültetni, és hagyjuk, hogy ez bennünk növekedjen, virágozzon és betöltse a lelkünket, akkor egy rendkívüli erő és rendkívüli mély nyugalom vesz erőt rajtunk, és egy erő jár át minket, és Isten lelke tölti be a miénket. Ugye van egy vicc, ami szintén erre a témára hajaz, vagy ezzel analóg. Ugye Amerikában, amelyik az egyik legítélkezőbb ország, és nagyon erősen elkülönítik a jót a rossztól, a rendet a rendetlentől, és hát ott egy gyülekezetben egy új lelkész kerül a gyülekezet élére, és hát persze fontoskodik, és hogy áldjon meg az Úr meg lesz állandóan az Úrat emlegeti, és hát sétálgat egy a gyülekezet templomába, vagy valahova, és útközben elmegy egy ház előtt, és látja, hogy ott a gyülekezet egyik tagja szorgoskodik, és nyírja a füvet, és élére van minden vágva, és minden gyönyörű, szép és rendes. Mondja a gyülekezetes tagnak, hogy látom, az Úr és te milyen szépen művelitek a kertet. A gyülekezeti tagnak volt annyi humora, hogy azt mondta, hogy hű, te azt mondja, ha láttad volna, hogy nézett ki, amikor az Úr egyedül művelte.
aztán ugye, ami nekünk ugye dzsungel, és gumant, és áthathatatlan ócska, bokor, meg lehetetlenség, pókáló, az ember egy erdőbe megy, egy érintetlen erdőbe, ahol tüskék vannak, bokrok vannak, pókháló van, kinyoklás. Hát úgy néz ki az erdő, amikor az Úr egyedül műveli. Tehát ez nekem nagyon tetszett ez a vicc. És a lényeg, hogy nyugodjatok meg, nekem nagyon hiteles volt ennek a srácnak a beszámolója, az utolsó szemét is a helyén van, ezzel együtt vettem ki a bankkártyámról pénzt, és ugye egy ilyen kis cédulát adtak mellé, és akkor azt én nem dobtam el, hanem összegyűjtem, és az evemben odahoztam, hogy én azért ezt így dobom el a szemétbe. Én ezzel együtt, még ha a szemét is a helyén van, én ezzel együtt nem szemetelek, mert nem szeretem szemetelni az utcán. Gyerekek, sziasztok! Föl a fejjel, nyugodjatok meg, ne aggódjatok, ne féljetek, minden a helyén van. A Jóisten kontrollálja a világot. Sziasztok, hello!